Sziasztok, szép napot mindenkinek! Meghoztam a következő bemutató videót, ami az előző héten kicsomagolt, majd összerakott Red Bull versenyautónak lesz a közelebbi bemutatása. Leaving this place, the sun's about to break. You're riding shotgun. The feeling we chase, I'm wide awake. Take me away now. 'Cause Mint láthatjátok, itt is van már előtte ez a kis picike. Picike, hát igazából egy 22-23 centi hosszú versenyautó modellről beszélünk, ami egy elég jó méret, és láthatjátok, hogy sok részletet is tartalmaz. Ha valaki lemaradt az előző heti videóról, akkor itt pótolhatja. Ezt a készletet a The Block Zone-tól kaptam, egy külföldi webshoptól, akik hatalmas egyedi építőkészletekkel rendelkeznek, és ezt a hatalmast, ezt kétféleképpen is értelmezhetjük, ugyanis hatalmas termékskálájuk is van, és készleteik is hatalmasak méretre is, meg elemszámra is. Na de térjünk rá a versenyautóra, ami, mint láthattátok már, egy Red Bull Racing RB19-es versenyautó. Ugye ezzel az autóval vett részt az Oracle Red Bull Racing csapat a 2023-as Formula 1-es világbajnokságon. Két pilóta vezette, valószínűleg ugye a rajongóknak nem kell ezt lecsetelni, Max Verstappen és Sergio Perez. Egy nagyon sikeres autóról beszélünk, ugyanis egy kivételével minden versenyt és egy kivételével minden sprint futamot megnyert ebben az idényben, így a legsikeresebb Red Bullos versenyautóvá avanzsált elő, úgymond. Na de menjünk is bele most már tényleg a részletekbe, és mint láthatjátok, tartalmaz azért bőven. Azt már valószínűleg mindenki kiszúrta, hogy iszonyatosan sok matricát tartalmaz. Szerintem több mint 40 matricát kellett felragasztanom rá. Ezt az összeszerelési videóból ki is hagytam, valószínűleg unalmas lett volna, de anélkül is durván, ugye egy 1 óra 5 perc alatt elkészültem vele, plusz egy jó negyed óra volt a matricázás, ugyanis a nagyobb matricáktól kezdve, mint amik például itt vannak ugye az első légterelőnél, egészen az aprókig, például itt a Halo, vagyis ugye a Gloria résznek a rögzítő elemén is van egy icipici félcentis matrica, erről valószínűleg közelről is láthattok majd képet, úgyhogy elég precízen fel kellett ezeket ragaszgatni. Még szerencse, hogy a visszapillantó tükrökön alapból printelve rajta voltak a matricák, de ha már elkezdtük az elején, akkor kezdjük is ott. Ugye már itt van ez az első légterelő szárny, ami tök jól ki van dolgozva. Ugye látjátok, hogy tele van különféle márkajelzésekkel, ugye a partner jelzéseket láthatjuk ugye rögtön a Red Bull-lal, haladunk ugye tovább, itt van az Oracle, mint ugye adatbázis, támogató rendszer, Bybit, ugye itt vannak a mobilvanos matricák, amik ugye az üzemanyagot biztosítják a csapatnak, az autónak. Az első és a hátsó felfüggesztés is pontosan ugyanúgy néz ki, mint a valóságban. Ugye ezek szélszálas, keresztlengőkaros felfüggesztések. Elején ugye vonórudas, hátul pedig nyomórudas verzióba. Ezek tök jól ki vannak alakítva ezen a modellen. Annyira nem vagyok Forma 1-es autószaki, utána nézegettem, de azt mindenképpen én is meg tudtam állapítani, hogy szinte egy az egyben úgy néz ki ez a kis építőkészlet, mint ahogy az eredeti versenyautó, úgyhogy azért hatalmas dicséret illeti a készítőt. Ahogy haladunk tovább, ugye a pilóta fülkerész felé, ugye itt van a már emlegetett Halo, vagyis ugye a Gloria rész, ami ugye ez a biztonsági vászszerkezet, amit ha jól tudom 2017 vagy 2018 óta kell kötelezően alkalmazni ezekben a versenyautókban, ugye a pilóta biztonságáért felel. Megvan ugye a 3 pontos rögzítése, annyi, hogy ezt úgy oldották meg, hogy ugye a harmadik pont, ami ugye elől van, annál ez a vászszerkezet az igazából egy felemelhető. Tehát nincs ugye összekapcsolva az egész. Egyébként tök jó meg van oldva annyiba a pilóta fülkének a belseje, hogy belerakták a kormányt. Van egy pici kormány, ami tényleg úgy néz ki, mint a valóságban. Ezt hajtsuk vissza. Egyébként még bónuszként a Glóriára is kellett felhelyezni
egy matricát, ami szintén tele van nyomva különféle márka feliratokkal. Ugye a már emlegetett visszapillantó tükrök, ugye a szénszálas, hát ugye itt nem szénszálas, de eredetileg szénszálas vászszerkezet, ugye, hogy haladunk tovább, szépen minden ki van dolgozva a hátsó részén is, találunk két Honda feliratot, ugye ebben a szezonban már a Honda szolgáltatta a motort ezekhez a versenyautókhoz, visszatért, és ugye a hátsó szárny rész is szépen meg van csinálva. Talán ez volt egy picit a legmacerásabb felpattintani ide az autónak a hátuljára, ugye a kipufogóval együtt, de nem volt egyébként egyáltalán nehéz az összerakás. Még ki szeretnék térni külön a gumikra, amik ugye Pirelli gumik, mint a valóságban. Ezek a gumik egyébként egész könnyen lejönnek a felnikről. Talán ezt tudnám egyetlen pici negatívumnak felhozni a készlettel kapcsolatban, hogy nem passzolnak annyira szorosan rá a felnire, és könnyen elmozdulnak. Az elsőről egyébként még hagyján, a hátsóról sokkal könnyebben lejönnek, és láthatjátok, ezek Pirelli P0 gumik, ez is tökre úgy néz ki, mint a valóságban, az igazi gumik. Ugye ezek a száraz gumik a csapatnál, amit száraz időben használnak, és nem az esőgumik. Szépen vissza is tudjuk pattintani, annyira nem nehéz. És itt láthatjátok, ezt mondom, hogy a hátsó felnéknél egész könnyen mozognak ezek a gumik. Pedig egyébként nem gurul rosszul. Tehát még gurul is. Csak a hátsó gumik egy picit furán járnak, mozognak, emiatt a illeszkedési. Nem is volna problémának, emiatt az illeszkedési megoldás miatt. Úgyhogy ha az aljára vetünk egy pillantást, igazából sok mindent nem látunk. Itt van a legkevesebb olyan elem, ami úgymond fedetten, laposan van megoldva. És az alján kapott még helyet egy printelt elem, ahol fel van tüntetve még egyszer az Oracle Red Bull Racing RB19 felirat, valamint itt van a Rastar, mint gyártó, ők készítették ezt a készletet. 100 szónak is egy a vége, ez egy nagyon pöpec, nagyon faink kis készlet, aki szereti a Forma 1-et, rajong ezért a világért, az mindenképpen szerezze be. Az összerakása hatalmas élmény volt számomra, ahogy láttam, hogy szép lassan összeáll az igazi versenyautó, szinte előttem piciben az asztalon. Az útmutatóért le a kalappal, tehát minden részletre kiterjedő volt. Talán egyedül a rengeteg matricát tudnám még picit nehezítő tényezőnek felhozni, ugye annyira nem vagyok matricás, de hát valószínűleg sokkal drágább lett volna a printelt elemekkel megoldani ezt. De ez sem negatívum. Még egy bónusz jut eszembe, tehát egyes számra tekintve. A matrica készletben két típusú matrica volt. Volt 1-es és volt 11-es. Tehát választhattunk, hogy a Verstappen vagy a Perez féle autót akarjuk megépíteni, és ebből az elemből, mert ez nem matricával megoldott elem, ez kivételesen printelt elem, 2 volt benne szintén, volt egy 1-es és volt egy 11-es számmal ellátott elem. Ez is egy tök jó bónusz, hogy mindenki eldöntheti, hogy melyik pilótának az autóját akarja igazából kitenni otthon. A készlet ára jelenleg $49 a The Block Zone-nak a webshopjában. Ez durván 17 000 forint átszámítva. Szerintem ez egy tök jó ár érte, főleg ugye azoknak, akik a Formula 1 világában jobban otthon mozognak, esetleg akik a Red Bullt, mint csapatot kedvelik, szeretik. A Block Zone biztosított számomra egy kedvezménykupont, a videó leírásában ezt megosztottam veletek, úgyhogy még a kupont használva, és a kódot használva még egy 10% kedvezmény lejöhet a vásárlás végösszegéből, ez bármelyik termékre érvényes, a kosár végösszegből fog lejönni. Ezt megtaláljátok úgy, hogy használjátok bátran, valamint a leírásban egy linket is találtok a Block Zone-nak az oldalához. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis bemutató videó, ha igen, akkor iratkozzatok fel a csatornára, lájkoljátok, osszátok meg ismerőseitekkel, Sipírsz nézzetek fel a Block Zone-nak az oldalára, mert tényleg iszonyatosan menő készleteik vannak. Egy 10 napon belül egyébként meg is érkezett nekem, és a DPD hozta. Talán annyit még érdemes elmondani, hogy egy 333 darabos készletről beszélünk, tehát egy közepes nagyságúnak már, ezt mondanám, nem olyan kicsi elemszámú készlet. Hamarosan érkezem a következő videóval, a közeljövőben még több érdekesség, ritkaság, egyedi dolog várható a csatornán, igazából ezen a téren is kicsit beindult most a buli, lesz egy-két termék, aminek nagyon-nagyon várom a bemutatását, összerakását. Addig is mindenki vigyázzon magára. Még egyszer köszönöm a The Block Zone-nak a lehetőséget, remélem, hogy érdemesnek tartják majd a csatornát egy szorosabb
együttműködésre a jövőben is. Mindenkinek további szép napot kívánok, vigyázzatok magatokra, sziasztok!